Sziasztok! Köszöntelek benneteket ezen a hideg téli napon, az én kis ünnepi horgászatomon. Azzal a céllal érkeztem, hogy néhány pontyot meg tudjak nektek mutatni a hideg vízből. Nagy örömömre a hajnali érkezésemet követően már is sikerült 2 szép pontyot fognom, még mielőtt a stáb megérkezett volna. A fogásaimat mindjárt meg is mutatom nektek. Bízom benne, hogy a nap folyamán lesz még 1-2 akció. A mai horgászatom helyszíne a Bereg Horgászpark, amely igazán fantasztikus téli pontyos helyszín. A Volt Kavicsbányató 3,5 hektár területen helyezkedik el, átlagos vízmélysége 2-2,5 méter, fő halfaja pedig a ponty. A Bereg Horgászpark különlegessége, hogy közvetlen vízparti szállás lehetőségét kínál a horgászat mellé. Mielőtt a hajnali órákban fogott halakat megmutattam volna nektek, már is egy újabb kapást könyvelhettem el. A hideg víz ellenére elég jól küzd ellenfelem. Bízom benne, hogy egy újabb szép példányt tudok nektek majd megmutatni. Immár a harmadikat. Ez most egy pink színű NS1 WAF teszt vett fel. Úgy gondolom, hogy ilyenkor a lehűlt vizeken, letisztult tavakon a színeknek azért nagy jelentősége van. Szerelékeimet a túlsó oldalon található fűzfához juttattam, bízva abban, hogy a napsütéses órák hatására a pontyok kimerészkednek majd a sekélyebb vízbe. Számításom úgy látszik be is jött, mert immár ez a harmadik halam a mai napon. A kezemben egyébként a Tracker Defi típusú botját láthatjátok. A botról részletesebben egy következő filmben fogok beszélni. Hamarosan elérkezik a merítés pillanata. Most már a hal szépen mutatja magát, egyre kisebb köröket futva. Igazából én télen sem szoktam túlságosan lefinomítani a szerelékeimet. Ugyanazt a főzsinort használom, mint a nyári időszakban. Jelen esetben egy 30-as Gardner Hydroflow főzsinór van az Orson dobján. 40-es előtéttel, ami szintén Gardner. A szerelékeimről bővebben a hal megfogása után beszélek majd nektek. És megvan! Na nézzük meg közelebbről! Csak a rózsaszín, csak azt szereti. Elképesztően vaskos egyébként. Nos, így néz ki egy igazi hamisítatlan beregparki téli ponty. Most pedig engedjük vissza ezt a szép pontyot. Időközben feltámadt a szél, érzem azért, hogy nincs meleg, de hát kit érdekel, amikor ilyen gyönyörű halakat lehet tévíz idején fogni. Én mondtam nektek, hogy egy fantasztikus téli pontyos helyszín. A hal súlyát a fárasztáskor jól satszoltam, mert a pontos mérésé kiderült a súlya, kerek 10 kilós. Végre eljutottam oda, hogy megmutassam nektek a reggeli legelső fogásomat. Ez az első halam, szintén NS1 WAF tesztre érkezett meg.
ezúttal azonban egy sárga színűre. Ezután pedig a második halamat fogom nektek megmutatni, amely egy igazi különlegesség lesz. Most pedig egy igazán különlegességet szeretnék nektek megmutatni. Ezt nézzétek! Ez a szép különlegesség volt a második halam a mai nap. Irány a fűzfa. Most pedig a mai horgászatomon használt szerelékemet szeretném nektek bemutatni. Első lépésben nézzük a zsinort. Ez egy 40-es méretű Gardner Pro XM zsinór, amit én előtétnek használok. Ez az orsó dobján lévő 30-as zsinórral van összekötve. Ennek az a szerepe, hogy a dobás közben az olmot biztosságon el tudjam hajítani, tehát nem fog elszakadni. Ez egy nagy ellenálló képességű zsinór egyébként. Következő, egy úgynevezett leader, ami gyakorlatilag egy süllyedő előtét zsinór. A leaderre egy úgynevezett tungsten, tehát egy wolframmal bevont gumiütköző helyeztem, illetve egy gyűrűs forgókapocs, ami belecsatlakozik majd az előkezsinórom, és egy védő gumikúp, az előkén pedig egy bevonatos zsinór. Számomra ez egy nagyon jó bevált, évek óta ezt használom, nagyon jó süllyed, és ami nem utolsó szempont, hogy dobás közben nem gubancolódik össze. Ezt a szereléket egyébként helikopter végszereléknek nevezik. Az előkére a horgot az úgynevezett slip dérig kötéssel rögzítettem. A csali tüskén kínálom fel, amit mindjárt meg is mutatok nektek. Általában a horgászataimra mindig csak a legszükségesebb dolgokat viszem magammal, igyekszem felszerelésemet leminimalizálni. Ez még hatványozottabban igaz a téli horgászatokra is. Ha hiszitek, ha nem, a mai napon használt etetőanyag és csali elfér mindebbe a kis dobozba. Tekintsük meg, hogy mit is rejt. Téli horgászatok során nagyon jó bevált nekem ez az NS1 széria úgynevezett Wafters csalia. Meg is mutatom mindjárt nektek. Ez egy tökéletesen kiegyensúlyozott horogcsali. 4 színben és 1 ízben kapható. Tehát fehér, citromsárga, narancs, és rózsaszín. Továbbiakban külön meg lehet vásárolni hozzájuk egy kis aromát, amivel még attraktívabbá tudjuk tenni a horogra szánt csalit. Nézzük, mit is rejt még a továbbiakban a doboz. PVA, amely tökéletesen oldódik még a leghidegebb vízhőmérsékletnél is. Az etetőanyag, ami a PVA hálóba fog kerülni, jelen esetben darált, pörkölt mogyoró. És hogy vigyünk egy kis csavart az etetőanyagba, a pörkölt földi mogyorót ezzel ízesítettem be, ez nem más, mint egy rendkívül tömény, intenzív, édes, krémes, étvágyfokozó folyadék. Nézzük az etetőanyagot, amit meg is mutatok nektek. A PVA csomagocskákat előre elkészítettem, a PVA-ba a már említett pörkölt mogyoró aminóblenddel került.
Nézzük meg, hogy is néz ki a felkínálásban. Az előkét egy mozdulattal eltávolítom, lehúzom róla a kis szilikonvédő kupakot, és felfűzöm rá a már említett PVA csomagoskát. Ehhez egy fűzőtűt igénybe véve. Keresztül fűzöm szépen rajta, és lehúzom egészen a horogig. Gyakorlatilag a horog a csalival együtt benne van a falatnyi kis etetőanyagban. Amint a hal rászív erre a kis etetőanyag falatra, azonnal bekerül a horog a csalival együtt a szájába. Már csak egy dolgunk maradt, fölhelyezni a csali tüskére. Még az a szerencsé, hogy csak 4 szín közül kell választanunk, de ha már a választásnál tartunk, nekem a személyes kedvencem a citromsárga. Szépen helyezzük fel a csali tüskére a csalit, gyakorlatilag, minthogy belefúrnánk. Ellenőrizzük, fixen van, és előkénk már is bedobásra kész. Így néz ki a felkínált etetőanyag és a csali. A horog, ami most ugye el van rejtve a PVA csomagba, a számokba bevált Mugga Continental típus 8-as méretben. A felcsőzott előkénket helyezzük vissza a szerelékre. Első lépésben a kis gumihúvelyt tegyük rá az előkezsinórra, és akasszuk vissza a helikopter szerelékünk forgó kapcsába, majd toljuk rá az említett szilikon hüvelyt. Így néz ki az én téli szerelékem, a beregparki pontyoknak nagyon tetszett. A mai nap eddigi legnagyobb pontját rózsaszín NS1 csalival fogtam, így az egyik botomon maradok is ennél. Szépen rögzítve, hogy mi véletlenül se essen dobás közben, és szerelék már is bedobásra készen. Így néz ki készen a csomagocska, ismét irány a fűzfa. Sziasztok, Folytik Zoltán vagyok. Ha tehetitek, iratkozzatok fel te is a Point Centrum YouTube csatornájára. A téli horgászataim során, mint ahogy a mai napon is, nem alakítok ki etetést, hanem kizárólag annyi etetőanyagot használok, amennyit dobásonként be tudok juttatni. Ez azért fontos, mert ilyenkor az alig pár fokos vízben a halak nem táplálkoznak már intenzíven, így a csali és az etetőanyag sokkal inkább a figyelemfelkeltésre szolgál. Szintén a téli taktikám részét képezi, hogy nem hagyom sokáig egy helyen a szerelékeimet, hanem fél óránként csalizok, illetve dobok újat, különböző helyeket próbálgatva. Amikor egy helyről sikerül pontyot fognom, próbálom ugyanoda visszajuttatni a szerelékemet. Az esetek többségében ez bejön, viszont jártam már néhány olyan vízterületen, ahol ez a taktika nem működött, hanem mindig különböző pontokról fogtam a pontyokat. A mai horgászatomon használt botokról és rotpodról a következő filmben fogok nektek részletesebben beszélni. Nem sokkal a rózsaszín csali bedobása után elvonultunk ebédelni, majd hirtelen megszólalt a kapásjelzőm, és a rózsaszín csalival felcsúzott szerelékemen. Úgy tűnik, hogy egész jó hal lesz. Picit keményen kell bánnom vele, mert nagyon alá kell menni a belógó gyökerek alá. Úgy néz ki, hogy sikerült visszafordítanom. Egy újabb gyönyörű
tőponty védekezik a zsinór végén. Szerencsére a vízbe lógó fűszfák alól kiugrasztottam. Nagyon szépen köszönöm. Nem is tudom, mi lenne a stáb nélkül. És megvan. Mogyoróimádó. Most meg tudom mutatni nektek teljes valójában a mugahorgot, ami eddig el volt rejtve a mogyoró csomagocskámban, illetve a rózsaszín csalit. Naplemente ezzel a gyönyörű ponttal ajándékozott meg, és kíváncsi vagyok, hogy vajon tartogatnak-e sötétség órái még újabb pontyokat. Gyorsan engedjük is vissza, és fogjunk még egyet. Nagyon örültem ennek a naplementekor érkező pontnak. A horgászatból már néhány óra van csak hátra, amit igyekszem majd kihasználni. Ideje ezért visszajutatnom mindkét szerelékemet. Mindkét szerelékemet azért, ugyanis mind a kettőn kapás volt. Az egyiken egy dévér, a másikon, mint láthattátok, ezt a pontyot. Ha értékelnem kellene az eddigi horgászatomat, úgy gondolom, hogy hideg vízben nagyon szép fogásokat mutathattam nektek. Ideje tehát bejuttatnom mind a két szerelékemet. Talán az utolsó dobásaim egyike, tehát ismét irány a fűzfa. Terveim között szerepel, hogy amennyiben a lehetőségek engedik, újabb helyszínekre látogassak el a téli időszakban a Pontcentrum TV stábjával. A következő filmem, amit láthattok a Pontcentrum oldalain, egy nyári horgászatról szól. Tartsatok velem akkor is! Úgy tűnik, hogy a horgászat utolsó órájában valami megérkezett. Szépen küzd a zsinór végén, hamarosan remélem meg is láthatjátok. Most megláttam egy pillanatra a halat. A mai horgászaton úgy tűnik, hogy a citromsárga volt a nyerő. Azt hiszem, ez méltó befejezése ennek a rövid horgászatomnak, amit tényleg ünnepire sikeredett itt a Bereg horgászparkban. Lassan elérkezett a merítés pillanata. Nézzétek, itt van a tökéletes előkém, tökéletes akadás produkálva. És amiről beszéltem, a citromsárga mindig bejön. Véget ért a reggeltől estig tartó ünnepi horgászatom, ezzel az utolsó hallal búcsúzom tőletek. Remélem tetszett a filmem, tartsatok velem a következő epizódban is. Őt pedig most visszaengedem.